Igenis vannak negatív entitások, negatív szellemek, amik meg tudják az embert szállni. Üdvözöllek ebben a mai videóban, én Kristály Kevin vagyok, és már egy olyan témát hoztam, ami általában a tudományos irányzatokból érkezőknek, a racionális életet pergetőknek nem lesz annyira szimpatikus, nem lesz annyira befogadható, de nem is biztos, hogy hozzájuk szólok, hanem azokhoz, akik valaha érezték már azt, hogy mintha valami szívná az energiámat, mintha beleragadnék élethelyzetekbe, mintha valahogy újra meg újra ugyanoda kerülnék, és valami elszívja az életet, az energiát, a pénzt, a történéseket tőlem, és nem tudom megmagyarázni, hogy miért. Rengeteg emberrel találkozom, aki dolgozik magán évek óta, segítőről segítőre jár, és valamiért mégis az az érzése, hogy egyszerűen nem sikerül kilépni bizonyos mintákból. Bizonyos emberekkel nem sikerül tovább lépni, nem sikerül megoldani, bizonyos tendenciákat működtetnek ugyanúgy. Nagyon sokszor az az élményem, hogy negatív entitások, szellemi erők dolgoznak ilyenkor. Semmi nagy humbug, semmi nagy spiri, ez nem arról szól, hanem egyszerűen vannak olyan szemmel nem látható lények, az asztráról belépő emberi testet használó lények, negatív entitások, akik elszívják az éltető energiát, elszívják a tiszta tudatot, elszívják a tiszta lelkűséget, a tisztaságot, és kvázi bepiszkítják, elkezdik használni annak az embernek az életét, a testét, ami nem jelenti azt, hogy egyébként az ember tudata nem marad meg, de valahogy olyan zavarosan viselkedik. Valahogy olyan másképp nyilvánul meg. Olyan, mintha nem lenne teljesen tisztában azzal, amit csinál, amit tesz. Kicsit olyan, mintha össze lenne zavarodva. Bizonyos presszionált élethelyzetekben megzavarodik, és kicsúszik a lába alól a talaj. Hülyeségeket csinál. Láttunk már mindannyian ilyet, akár a saját életünkben, akár más életében. Vannak igenis entitások. És egy segítő folyamat, egy gyógyító folyamatnál számításba kell azt is venni, hogy nem éppen anyukával, apukával, nem éppen a családi rendszerben van probléma, hanem a családi rendszerbe beszívódó, beérkező negatív entitással, aki mondjuk a valláson vagy a dogmákon keresztül tudott belépni. Vagy mondjuk azon az elferdült női dinamikán keresztül, ami sok-sok nőn keresztül ismétlődik a családomban. Vagy éppen az agresszión, a bántáson keresztül. Vagy éppen egy kinyílt bizalmi helyzetben, ahol szexuálisan, intim módon, párkapcsolati vagy baráti formában kapcsolódunk. Amit tenni lehet, mert ilyenkor az a kérdés, hogy mi van akkor, ha egy negatív entitás dolgozik az életünkben. Amit ilyenkor tenni lehet, az első az, hogy mindenképpen kell egy külső segítő, aki meg tudja tisztítani, meg tudja tartani, és meg tudja tisztítani a teret. Emellett nagyon fontos az a fajta energetikai tisztítás és munka, ami nem a szavakról és nem a cselekedetekről szól, hanem energiákkal való munka. Erre nem mindenkinek van érzékenysége, ide vissza kell találni. A harmadik dolog, amit ilyenkor lehet kezdeni, hogy meg kell találni azt a pontot, ahol a negatív entitás belépett a térbe, ahol a negatív entitás felvette ennek az adott illetőnek az életét, a lényét, a lelkiségét. Ha szeretnétek ebben segítséget, a konzultációkra még tudtok jelentkezni a profilomban. Köszönöm, hogy itt vagytok, ha még nem követtetek be, akkor tegyétek meg, és remélem, hogy itt is, és hamarosan személyesen is találkozunk. Sziasztok!